Jancsi mindig ilyen jól táncol. Ma nem velem van. Hol leszel? Körülnézek. Egyél szendvicset. Szabad? Hol áll János? Halkéba. Én ismerem már magát. Honnan? Mikor átvette a diplomáját, beszélt a televízióban. Ő az már nagyon régen volt. Ilyen jó a memóriája. Az arca nagyon érdekes. Tényleg? Igen. Köszönöm. Maga a bíró. Ugye? Nem, még fogalmazó vagyok. De bíró lesz. Remélem. És maga? Én elektromérnök. Az nagyon izgalmas lehet. Miért? A vezeték érintése halálos, nem? De én nem érintem. Ja, hát úgy könnyű. Én épp, hogy felkapcsolom a villanyt, és még nem is tudom, hogy mitől világít. Pedig ebből érettségiztem. Disznóság, nem? Pedig egyszerű. Én sose értettem. De azért el tudnám mondani. Na mondja. Azt hiszem, mégsem megy.